Szalán és Szvatopluk talán csak a torz történelem tanítás alakjai. Vigyázzatok! Homlokán Szalánnak komor gondfellegek. Feléje keletről igazság közeleg. Ősei földjére a magyar visszatér. Amennyi illeti, nem többet, annyit kér. S hírnökök érkeznek, jelentik Szalánnak. Magyar seregek már határszélen állnak. Nagyvárosok sorban hódoltak meg önként. Tüzek gyúlnak hegyen, s lobognak időnként. Lobognak időnként, s bíborveres lángjuk. Hirdeti rőd fénnyel, ez régi hazájuk. Régi földjük, melyet idegen lábtipor. Őseik csontjai, mit belepett a por. Liheg újabb futár, remeg is két kezén, verejték cseppje mind sötétlik kék mezén. Attila kardja már hős Árpád oldalán. Attila, ős kardja, kérdi tőle Szalán. Mit kérdi, motyogja? S maga elé mered, s száj széle hófehér, s arcán a döbbenet, borral telt serlegét kezéből kiejti. Gőgös bolgárvezér szerepét felejti. Szerepét felejti az új hír hallatán. Jő már Árpád népe, lovanként négy patán, tegzek ezüstje szép, s ajzott így oly feszes, mint sarkantyús vihar, vágtájuk szélsebes. Zászló leng a turul, s fentről irányt mutat. Egy hit, haza és út, egy közös akarat. Egy közös akarat, ki mint vet, úgy arat. Árpád népe, kövesd a túlmadarat. Még egy futár zihál, lovat ajték habos. Szalán vezér, vigyázz, légy nagyon óvatos. Hungvára már övék, s folyókon jönnek át. Sok harcos a vízben úsztatja jó lovát. Uralják bodrognak fenséges lapáját. Erdőn túli földnek szamos menti táját. Garam folyó mellett új váruk épül már. Hegy magas tetején, ahol madár se jár. Hangos egyként kiállt Szalán fejedelem. Hungváriusoknak íme azt üzenem, bodrog folyón által jönni ne merjenek. Tábor túloldali partjánál verjenek. Gúnyos hangja mögött retteg a félelem. Szava nem parancsszó, könyörgés, kérelem. Görög császárhoz gyors követeket szalaszt. Segítséget adni, kérlek, el ne szalaszt! S Bizáncból küldenek hatalmas sereget. Zúdul a had, spora sötétít kékeget. Döng föld lábuk alatt, pedig ha sejtenék, mi történik velük, tervüket ejtenék. Ejtenék tervüket, s fülük tapasztanák. Segítség, kérését bíz, meg nem hallanák. Nem baj, csak jöjjetek, úgy futtok vissza majd, ahogy a nyíl elől menekül el a fajd.
Árpádhoz érkeznek győztes vezérei. Szemükben áhítat, s úgy jelentik neki. Parancsszavad szerint a földet megszereztük. Székely és avar testvért bajtól megmentettük. Őseink csontjáról fújtuk már le a port. Ellennek feje tört, mint kit bikatiport. Árpád fejedelem nyugat felé mutat. Látásával simít hegyet, folyót, utat. Azon a földön is Attila népe élt. Hún székely nemzete senkitől sose félt. Vérünk, sorsunk közös. Fáradtságot ne nézz! Bolgár vezérhez most induljon két vitéz. Induljon két követ, s fusson vélük a hír. Szalán vezér, arcod nem égeti a pír. Szószegő Bizánccal miért szövetkezel? Őseink birtokán ellenünk vétkezel. Réteg füvét miért taposod le lábbal? Küldj nékem belőle friss kaszárt nyalábbal. Lássam, harsogóbb be, mint Szkítia füve. Maradé vágástól pompás zöld és üde. S 12 paripát mindegyik hófehér. Kincset, aranyat küld, rájuk amennyi fér. Tágra mered szemmel bolgárok vezére, feláll és úgy mutat mellére mezére. Itt bátor szív dobog, senkitől sem ijed. Árpád nyaláb füvet, fogad tőlem, tied. Két küvet mosolyog, tudják ez mit jelent. Paripák patája egy percig sem pihent, egy percig sem pihent a két derék követ. Lovaik lába fut visszafelé jövet, s Árpádhoz érnek, ki a jó hír hallatán mondja. Zúg szarukürt! Hadd hallja meg Szalán! Három hosszú napon és három éjjelen vigadnak magyarok s Árpád fejedelem. Ma még táncolunk és dicsérik jó eszünk. Holnap megindulunk s végleg otthon leszünk. S magyar öröm ölel hegyvölgyet, síkságot. Szalán táborában hallják a vígságot. A vezér könyörög, szavát viszi az éj. Jöjjön a segítség, nélkülük nincs esély. Érkezik a sereg, mit küldött nagy Bizánc. Magyarok vigalmán szilajabb már a tánc. Utolsó kocintnak. Holnap bősz csata lesz. S hegyvülgye síkságot lebegi néma nesz. Árpád fejedelem egyedül ébren áll. Szemét béhunja, a gondolat messze száll. Népemet holnapra ősi földre viszem. Igazi hazánk ez, teljességgel hiszem. Káprázatot regél az ég varázslója. Anyát gyermekkel tart, holt keskeny sarlója. Magyarok reménye a szemét nyitja már, gyolcs fehéren izzik az egész láthatár. Bársonyos aranyfény, mint égkő felragyog, együtt lélegeznek hősök és hajnalok. Föld szíve úgy lüktet, mindenki érzi már.
reggelig dobogja, Attila földje vár. Folyón túl ottolong hívott görög sereg, mögöttük bolgárok, fegyverük rengeteg. Vélük szemben áll a hét vezír, mind rokon. Becsület szavamra, mint történt, úgy rovom. Árpád fejedelem turulmadár alatt, zászlaján hiteleng isteni akarat. Párduc bőrkacagány vállán átalvetve, éles pengéjű kard most még a hüvelybe. Cifraparipája tüzesen rukkapál, körötte két oldalt induló jelre vár, vezéri jelt figyel mellette többi hat. Villanjon a penge, s induljon a magyar had! Töhötöm vezérnek pajzsa, mint érc vakít. Ereje hatalmas, s mint víz gátat szakít. Lángszín inge alatt izmai feszülnek. Isten áld azokat, kik így erőt szülnek. Tas vezér simítja barna hajfonatát, bozontos szemöldök ékíti homlokát. Távolba néz, szeme óvatosan okos. Nem szívlelheti azt, ki múltjába tapos. Huba vezér éppen kettejük között áll. Sötét szakállában néhány őszülő szál. Széles szügyű lován szép szálfa termete. Túlpartra, mint vihar, oly pillantást vete. Árpád másik felén halkszavú ond vezér. Néha, de bölcsen szól, szava a szívhez ér. Csendes, határozott, népe hű embere, igazságba vetett hite a fegyvere. Bezzeg konvezérnek két keze tudja ezt. Szabjával, fokossal úgy harcol, sosem ezt. Hangját a csatában, hogyha kiereszti, ellen dob hártyáját, szinte szétrepeszti. Előd vezér íja, mint maga akkora. Két annyi idős, mint gazdájának kora. Apja faragta még. Népet védd, hogyha kell. Ezzel lőtt nyílvesződ, ősi hazánkra lel. Halványkék égbolton őserők szállalak. Hét vezér, hét magyar félkörben állalak. Félkörben állalak, hős Árpád középen. Múlt, jelen, jövő, még az aranyüvelyben. Hét álom, hét hit, hét áldozatvállalás, hét hűség, hét fohász, hét áldás, áldomás, hét arc, hét becsület, hét tenni akarás, hét táltos paripán, hét csillagragyogás. Árpád fejedelem kardját most kirántja. Csillogása tán a napszemét is bántja. Felharsan harci kürt. Hadunk ne érje kár! S kardhegyével mutat. Attila földje vár! Íjak felajzottak, s pendülnek idegek. Tízezer nyíl repül. Patáktól földre meg, s bizánci görög had tolongva fut, rohan. Fele lóról bukik, ezer új nyíl suhan. Szabja, szekerce, tör, kard, fokos, mind elő!
csattognak fegyverek, vérzik a legelő. Vércsatakos mezőn vereslenek rögök, zöld füvén sok halott bizánci görögök. Megriad most Szalán, vezére bolgárnak, kik görög had mögött parancsszóra várnak. Parancsát kiadná, de nincs rá ideje, hangosan kérdi őt a magyar sereg feje. Szólalj, Szalán vezér! Harcolni mikor mersz? Ha ilyen néma vagy, vajon mit érdemelsz? Hadad gyáva, rémül, vagy véllett könyörög? Láttátok, hogyan járt sok bizánci gödrög? Halott már vagy lohol? Kit hívtál ellenünk? Mi nyíltan csatázunk, így szilárd jellemünk. Bizánc háta mögé mondd, miért bújtál el? Hej! Mikor csatázunk? Szalád vezér! Felej! Fényes nap hírünket örökké tündököld. Attila népé, a miénk ez a föld. Szalán vezér, beszélj! Nyerekben, lovon ülsz! Hallgatom válaszod! Harcolsz, vagy menekülsz? S bolgár sereg támad vezére szavára. Kezdődik küzdelem életre halál. Életre, halálra, de csak a bolgárnak. Szkíta szokás szerint, majd minket szolgálnak. Rengeteg szolgánk lesz ott a túlvilágon. Bolgárok hullanak, nem sok marad lábon. Aki túléli a magyarok rohamát, iszkol szélsebesen. Árkon és Bokronát. Távol, alig látni, egy magányos lovas. Vajon kimenekül, kín csattog harcivas? Árpád fejedelem lován ül, s így kiállt. Bolgárok vezére, miért vagy így zilált? A szittyák felkacagnak, s kérdezik. Merre futsz? Ekkora iramban még a pokolba jutsz? S a hangos nevetés kíséri hazáig. A harang szó nélküli Nándorfehérvárig. Thank you.
Gazdag Pannónia erde és földje jó. Fényhabú vizével díszíti a nagy folyó. Duna, te hatalmas, hömpölygő óriás. Kedved hullámot vet, erőd mély medretás. Körötted az élet zsenge és viruló, alkonyi napfénye tükrödre piruló. Kitapossa vajon mezők üdezöldjét? Kirabolja, dúlja Hun Attila földjét? Szvatopluk herceg az, aki e földön él, fosztogat, félemlit, perbe fog és ítél. Ártatlan vérinket üldözi a bitang, kegyelemért kiállt síró anyai hang. S érkezik most hozzá három magyar követ. Köszönnek, s nyers kérdést nyugodt válasz követ. Kik vagytok? Oly sértő a herceg kérdése, keselyű madárnak ívad a nézése. Küldöttei vagyunk a magyar vezérnek, álmos gyermekének, Attila vérének, Árpád fejedelem, Turul nemzetségből, ő küldött el hozzád, igaz tisztességből. Ahonnan jöttök, most nem Szalán vezér él? Nincs gyorsabban futó a bolgár vezérnél. Ahonnan jöttök, most milyen zászló lobog? Színe veres ezüst, szívünk érte dobog. Ahonnan jöttök most, oda kivezetett? Turul madárhite és ősi szeretet. Igaz, hogy nyílatok vesszeje messze száll? Hetet hét országig bizony az meg nem áll. Igaz, hogy ősötök Istennek ostora? Büszkék vagyunk rá. Nem tagadtuk soha. Igaz, hogy véretek folyt közös kupába? Úgy igaz, ahogyan víz van a Dunában. Herceg most ilyetten gondolja magába. Visszajöttek, hisz ez magyarok hazája? S kérdi. Hozzá miért, mi célból jöttetek? Ajándékot hoztunk. Mondják a követek. Egy fehér paripát, szájában aranyfék, rajta aranynyereg, szépen csillogó ég. Árpád küldi néked, s cserébe annyit kér, néhány rögöt földből, mely tarisznyánkba fér. S tömlünkbe merítni a Dunából hűs vizet. Dús sejem rétekről, marékkal lágy füvet. Mosolyog már a herceg. Vigyétek, mennyi kell! Szemében kapzsi tűz. Nékem így megfelel? Füvét nézi Árpád, szála még harmatos, tömlőből vizet önt, cseppje friss, illatos, kezével tapintja föld zsíros göröngyét. Szinte szétmorzsolja színfekete gyöngyét. Indulnak vissza a herceghez követek. Jöttükre, Szvatopluk ismét rémül, s remeg. Kezükben megvillan héttolú buzogány.
íjuk ajzásra vár, s vállukon kacagány. Atyáink földjéről rögvestert akarodj! Csúfrabló népeddel innen elkanyarodj! Földet paripáért adtad, mely hófehér, meg ne várd, míg Árpád hadával ideér. Paripát? Herceg mond. Bottal verem agyon, aranyos féket a magas fűben hagyom, nyerget a Dunába vetem, vigye az ár, Árpád, ha érkezik, hadában esik kár. Csapatom várja itt, bú éri, nem öröm, földem kerülje, mert csontját összetöröm. Követség hazatér, s ismétlik herceget. Hallgat Árpád vezér, s a végén jót nevet. Fehér lovam húsát kutyáim felfalnák, kaszásaim féket fűben megtalálnák, halászok hálója nyerget vízből húzná, s e hír a herceg hitét izzé porrá zúzná. Duna habfodrain hún hajnal hullámzik, tört fény permet pikkely csillogóan játszik. Csendes most a folyó, nyoma sincs az árnak. Partján a harcosok parancsszóra várnak. Átúsznak a folyón, a tábort körülveszik. Lépésük nesztelen, hogy észre sem veszik. S rikolt a harci kürt, hull a hada az őrnek, vágtázó vitézek a táborba törnek, táborába törnek Szvatopluk hercegnek, népével menekül, többé nem hencegnek, elől fut Szvatopluk, arcán torz rémület. Tőlem fogadjátok a földet, a vizet, a füvet! Harsányan üvölt már, ki figyel reája, kék Duna felé fut, sárga paripája, s lovával magát a hűs folyóba veti, kapálódzását víg magyar had neveti. Hamar a vízbe fúl, mint mondom, úgy igaz. Mi itt élünk, s néki lábnyomát se fedi gaz. Fehér paripának ez a története. Döntse el mindenki, így volt-e, vagy mese? Vigyázzatok, vírasszatok, elmélkedjetek, őrködjetek! Szalán és Szvatopluk talán csak a torz történelem tanítás alakjai. Vigyázzatok! És őrködjetek, mert a Szalán és Szvatopluk jellemű idegenek a mai napig élnek földünkön. Vigyázzatok! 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 Thank you.
Az éjnek bíbora szolidan szendereg, ékesen csillog a csendes csillagsereg. Közöttük a holdnak ezüstje látható, rendezett világuk békésen bíztató. Kis tónak habfodros hullámzó tetején, nyugodtan szunnyadva pihen az égi fény. Csak harmadcsepp a tó, a föld nagy tenyerén. 100 holdja van, mégis mi szomorú szegény. 100 holdját a széltől kapja esténként ő, mikor lengedez a lágy szellővetélkedő. Csillagai száma is ilyenkor 100-szoros, a kicsintó mégis állandóan bánatos. Nem övé a hold és a fénylő csillagok, rajta éjszakánként csak tükörképük ragyog, s tartja őket, hely, milyen régóta már, s közben ki tudja, mi varázslatra vár. E tónak partján, a hajnali párában, Árpád áll egyedül, töprengő magányban. Gondolatainak társa a hallgatás. A jó mag vetve már, lészene aratás. A csendet mostan nagy csobbanás töri meg, hal ugrik, s víz tükrén örvénylő körre meg. Felébred a tölgyfán fészkelő kis madár, csilingelő hangját hallgatja a határ. Néhány pillanat, és újra csend honol. Csak Árpád fejedelem láng lelke szónokol. Idézi magában apjának jó szavát. Mind tanította őt, büszkén egy élten át. Bölcs, áhítatos légy, néped úgy nem feled, szívbe szelídíti, szövi Árpád neved. Melle most megrendül, sóhajtoz hangosan. Hűhon szeretete ráborul súlyosan. Kárpát-medencénk, ősi magyar szentély, varázslatos egén szűzi szolid szent éj. Földjén szellő lenget aranybúza mezőt, lombrejtek őrzi az ágára fészkelőt. Gyümölcsöt édesít a napnak melege, szomjat olt nagy folyó, csobogó hűs vize. Hegyes-völgyes táján zöldes-barna sávok, puszták felett titkos tündér déli bábok. E nemes földért szüljetek, asszonyok! Friss hajtást hozó fán a rügy mindig ragyog. Fent lombozatának megtartó ereje, s a földben lélegzik éltető gyökere. S lebbennek Árpádnak gondolatszárnyai, előre törnek most elfojtott vágyai. Erkölcse, mit mutat, mindenki úgy tegyen. Asztalunkon jó bor, s kenyér mindig legyen. Állataink előtt dúsuljon eleség, földünket kerülje mindig az ellenség.
s ha békében élünk, népünk erősödik. Átkarol minket az igazi ősi hit. S kebelében nagyot dobban a hősi szív. Oltalmat, őserőt múltjából eként hív. Apámnak szent hitét, mit az égből kapott, szívemben érzem én, mit nékem átadott. Szárnyaj, turulmadár, hozd nékünk fényedet, hittel erősítsed lelkesült népedet. Csőrödben életág, magyar jövőt mutat, jelölj nemzetemnek mindig helyes utat. Akaratod ellen sohasem vétkezünk. Hová elindultunk, mindig megérkezünk. S némul Árpád lelke tarsolyán fényszitál. Szomorú tó partján mozdulatlanul áll. Gondolata, miként gyors szélvész úgy suhan, mint aki érzi, hogy a cél még messze van. De nem csak ezt érzi, azt is, hogy tenni kell. A megszerzett tudást átadni, tudni kell. S recsen egy tölgyfaág futópata alatt, fák sűrűje alatt íme szarvas szalad. Árpád mosolyodik, az állat visszanéz, a gancsán barnás fény folyik, mint tiszta méz. Néhány percig figyel, még a szél is eláll. Eloszolnak neszek, az idő is megáll, aztán komótosan kettőt-hármat lépked. Majd eltűnik, mintha ugrana az égnek. Baj, ha messze a cél. Sohasem volt közel. S Árpád megfogadja. Népemnek élni kell. Fejét felemeli, lassan az égre néz, igazságot ragyog a sok csillagvitéz, s közöttük a csodás bíbor színű égen, Nimród király üzen, hely, de milyen szépen! Nemzetünk nem lehet sohasem mostoha. Élén álljon olyan, mint Isten ostora, vagy olyan bátor, mint Baján a nagy kagán, aki óvta népét hosszú évek során. Vagy mint édesapád, álmos fejedelem, kinek szava zengte, hitünk a győzelem. Nem csurran könycsepp a vezérnek szemén, mégis boldogan süt belőle ősi fény. S Árpád halkan szólal. Fiam is ilyen lész, míg népét vezeti ismeretlen a vész. S nevetve áll ott a szép piros hajnalban, míg a nap felbukkan egy felhő ablakban. A felkelő napra már nyugodtan tekint, szikrázó szemével reggeli üdvöt int. Magyarok madara, segítsen e néped, simogasd a hittel, ki utadra lépett. Ne légyen az úton múlt veszélytő homály, ragyogjon a fényen, repülj turul.
madár. Szárnyaiddal érítsd, érítsd meg az eget, óvjad és vezessed magyar nemzetedet. Úgy sarjad a növény, ha időben vetünk, véled légyen boldog, s termő az életünk. Magyarok madara, segítsen e népet, simogasd a hittel, ki utadra lépett. Ne légyen az úton múlt veszélytő homály, ragyogjon a fényed, repülj turul madár. Háborog az égnek bűvös bolt az atya. Bődül dühét percről percre váltogatja. Rohannak a felhők viharos bőségben. Egymásnak feszülnek a mérgezzöld égen. Tüzes villám dárda hasítja szét faluk. Hatalmas probalja reped az oldaluk. Zokognak a felhők, könnyük folyót áraszt. Társuk a szélvihar, lengő fákat fáraszt, s fáknak barna kérgén csorg az égi nedű. Légyen szálfa vékony, vagy öles termetű. A bokrok rémülten vadul hajladoznak, bősz orkán oltárán levelet áldoznak. Forgó szél is felkap követ kavicsokat, számlálni sem lehet bizony olyan sokat. Sodródnak még gajjak, kis kéreg darabok. Használatlan szárnyal fáznak sólymok, sasok. Fellegekre nézve, íjvihar halálos, száguldanak egyre, mint álmodó táltos. Sűrűn szaporáz a mennydörgés patájuk, nagyot horkan, s nyerít szilaj szürke szájuk. Hely, micsoda zápor, ezer dézsa koccan, elkésett esőcsepp már tócsába tocsan. Nincs talpalatnyi hely, mely maradt szárazon. Csurog az eső sok fűszálon és gazon. Mint vágtató ménes hosszú órákon át, így harsogja az ég szabadult bánatát. Aztán világos lesz, gyorsan hirtelen. Csillog aranyperem a közeli hegyen. Kis madarak füttye furcsán szól, szomorú. A reggeli tájon lebeg bú és ború, még a napnak is, mely fennragyog az égen, értetlenség bújká szája szegletében. Ének homályában vaj, mi történhetett? Mi dühítette így fel a természetet? Felhők mitől ríttak? Villám miért csattogott? Szélnek parancsára vihar miért vágtatott? Örömnek nincs nyoma, gyász van, minden bágyadt. Árpád teste holtan mélyíti az ágyat. Álmos fejedelem dicső sarja halott. Örök csendben alszik. Szíve már nem dobog. Hát ezért dúlt eme szörnyű éjen vihar. Megérzi az ég, ha érkezik egy magyar. Hiszen
Árpádunk volt, népünk fejedelme. Nemzetéért élő erkölcs, erő, elme. Gyász van, minden bágya, nincs nyoma örömnek. Messzi távolból is egyre többen jönnek, rettenetes a hír, keserít sok lelket. Asszonyok közül több halkan énekelget, dúdolgatnak halkan, szívük gyászát öntve, karjuk egybefonják, egymást átölelve. Bús férfiak hátrébb állanak mögöttük, néma aggódással jelzik, riadt jöttük. Vezette népünket igaz tisztességgel. Turulvadár hitek kötötte az éggel. Halál a minékünk, oly váratlan csapás. S ágy körül részen most mély csöndű hallgatás. Árpád fejedelem fia érkezik, Zsolt. Bánat mély ráncokat homlokára tolt. Édesapját nézi fájón, utoljára. Könycsepje lefolyik díszes gallérjára. Attila királyunk ősi városába, melyet százezerszer érintett meg lába, egy széles mederben folyó folyik szépen, forrása ott ered. Szólal meg eképpen. Ott ered forrása, egy gyönyörű völgyben, mely gazdag virágban, cserben, bükkben, tölgyben, ezer csáp sziromnak illatragyogása, oly kristályos a víz, látszik benne mása. Ottan temessük el, a friss forrás felett, hol hatalmas folyó kezdé az életet. Árpád fejedelmünk élte is, így eredt. Büszkén, tisztességgel óvta a nemzetet. S mutat a hegy felé, melynek ormán szikla. E nagy kövek érzik, mi lesz a völgy titka. Oda nem ér soha az ellennek szitka. Ott nyugodjék Árpád, a királyi szittya. Egy párducós Árpád, Nimród földi sarja. Ó, házt rebeg lelkünk, erődet akarja. Magasztalunk mindig, magyarok vezére, páncélodon csillag. Oh, no, no.
Attila gyémánt koronája. Őrizzük hitedet, hazánknak szerzője, büszke Szittya Hunó, örök vezetője. Vigasztalan szél fú, lenget sok gyászruhát, redőzi sejmeknek borzongó bársonyát. Tört alkonyi fényük, mint a siralmas éj. Nagyot sóhajt a látó határ szegély. Szorongó lelkeknek bánatát hallani, a szomorú szívek kezdenek vallani. Keserves szó ömlik, csordul ki belőlük, csak könyörgő ének hallatszik felőlük. Sírnak az asszonyok, Árpádot síratják, panaszos arcukat fáradtan takarják. Sűrű könyvben ázik, remegő pillájuk. Fejedelmünk halott, szorul össze szájuk. Gyászol minden magyar, fájdalmuk égér, pedig tovább él a családi s ősi vér. Mit Nimród, Attila s Baján neve jelez, ügyek, Álmos, Árpád, a névsor kötelez. Hely, e nevek minő erőket takarnak, hatalmat adnak a nemzetvédő karnak. Élnie kell tovább eme hősi sornak. Zsolt lész a vezére minden magyaroknak. Zsolt vezér jól tudja, érzi feladatát, vezetni nemzetét és óvni a hazát. Gondos édesapját szépen eltemetni, emlékére bőven termőmagot vetni. Gyászol minden magyar, égig ér a fájó bú. Az ifjú lelkében dúl heves háború, szenvedés gyötri, hiszen apja halott. S a nagy felelősség, mely szintén fakad ott, de hű szívében nagy tetteknek vágya ég, halkan suttogja rég rögződött esküjét. Vagyok nemes hősök sorának reménye, ki apját idézi. Néped a szemed fénye, s fogadom most, midőn apámat kísérem. Ha nemzetem elvész, folyjon összes vérem. Szorítja mellére kezét óvatosan, szíve dobbanását markolja szorosan. Néma borongással néznek a Kárpátok, ők harmad permettel síratják Árpádot. A napsugár pedig bolyong, mint száműzött, alig látni fényét a gyászfelhők között. S Kárpátok dús könnye bár mindent elborít, csendesen kavarog, senkit sem háborít. Völgy, hol forrás csobog,
hős Árpádot várja. Nimród sarját majdan oltalmába zárja, s errefelé tart most a halotti menet, a temetés perccel lassacskán közeleg. S jönnek Árpádunkról csodás emlékképek. Dicső életéről eképpen mesélnek. Álmos fejedelem, kit turul vezetett, kinek óvó szárnya alatt él a nemzet, magyarok népének erős vezetője, Árpádnak volt apja és gondviselője. Midőn Attilának földjére indultak, seregük élére ketten együtt álltak. Így követték hittel a turul madarat, mely a napnak útján céljuk felé haladt. S mikor álmos érzé jöttét halálának, vezess tovább néped, üzeni Árpádnak. S rábízván a jövőt, s kardját Attilának, átadja hatalmát hűséges fiának, kinek származása tehát égi, s nemes, alakjára nézve szép szálus termetes, ha kihúzta magát, válláig sem értek, pajzsa mögé bizony óriások fértek. Látni párduc bőrös, pompás kacagányát, hallani horkantó táltos paripáját, földjét megvédeni el sosem fáradt, homlokán veríték, csaták után száradt. A harcban mindig nyílt, bátor és egyenes, orvul sosem támadt, lévén becsületes. Sebet egyszer kapott, partján a Dunának, kelepcébe került Sreá támadának. Pozsony mellett zajlott akkora küzdelem, az ellenség vad volt, kardja könyörtelen. Rárontott egy tucat vérgőzös veszetten, páncélsodron ingít döfték tizenketten. Felegyenesedett, bár bugyogott vére, s legyőzte az ellent népe örömére. Szörnyű sebét hordta egész életén át. Senki sem hallott a fájdalmas jaj szavát. Haj, mikor vadászott, vad egy se menekült, bőzbölény, morc medve, szembe sose szegült. Elmélye miként a sas szállt az ég felé, legendás családja jó hitét ott levé. Gyászában is első volt a szeretett hon, amiért fiai haltak szép fiatalon. Még ez sem törte meg lelkének erejét, alkotá hazáját, s vezeti nemzetét. Zsoltnak melle rezdül, épp a völgyhöz jutnak. Szarvasok riadnak, a fák közé futnak. A friss vízből kortyolt a gancsos csapatuk, heten szomjúhoztak, s most megugrathatuk. Hanem a hetedik megáll csodálkozva. Szőrén vízcsepp csillan, ős emléket hozva. Egy madárnak képe simul a felhőre, széttár szárnyú árnyát rajzolja a földre. Lágy fuvallat rezzent, és ingat ágakat. Tüskehegy a ringó levélkébe szakad. Hegy hűs hajlatához érkezik a menet, melynek békessége megható üzenet. Árpád fejedelmet eltemeti népe.
halhatatlanságnak útjára így lépe. Eltűnik a szarvas néhány gyors ugrással. A sólyom is elrepül nyugodt szárcsapással. Égbe száll a hírrel, hol őseink várják. Égország kapuját Árpád előtt tárják. De hite, ereje itt lennmarad velünk. Örökre megőrzi napfényes nemzetünk. Árpád fejedelem, ha hallod e nevet, magyar szeretettel hajts előtte fejet. Csendüljön ajkakról hálaadó ének, dicsőítse útját Árpád nemzetének.